When we look at Catholic Old Testament, because Protestants have shorter, they have less books in the Old Testament than Catholics. Tehát a katolikusoknak, amikor a katolikus Ószövetségről beszélünk, és ez fontos megjegyezni, mert a protestánsoknak kevesebb könyvből áll az Ószövetség, mint a katolikusoknak, mi több könyvet használunk Ószövetségként. Okay. I will show you the scheme of books, so it will be much easier for you to understand. The important thing is that at the time of Jesus and the first apostles and the early Christian era, the Bible did not have a fixed form yet. The canon was not concluded. It was still open sum of books, more or less defined. Yes, great. Okay, now, stop, please. Okay, now, what you see here, those 5 circles, that's like 5 books of Pentateuch, 5 books of Moses. That's the first part of what today the Jews call their Bible Tanakh. So 5 books, it's the first part. Then they have prophets, early prophets and later it's like early and later prophets. So 4 books and 4 books. And then the triangles, that's the third part, which is called books or writings. And sorry, I didn't realize. Tehát látjuk az 5 alapkönyvet az Ószövetségből, és utána bal oldalt látjuk a 4 profétai könyveket, és utána a 3 szögek, azok meg a többi a könyvek. But the first book of prophets is book of Joshua, then Judges, then Samuel, then Kings. These are all prophetic books for the Jews. A Józsua könyve, a Sámuel könyve, a királyok első-második könyve, ezek mind profétai könyveknek számítanak. Now, Christian Old Testament, could you press more? Also begins with 5 books of Moses, and we also call them, we call them Pentateuch. A keresztény Ószövetség is Mózes 5 könyvével kezdődik. But for us, the early prophets are historical books. Judges, Joshua, Judges, some historical books. Tehát mi történeti könyveknek nevezzük a korai profétákat. It's the same books, but we call them differently. And there is a book of Ruth that we put there from where Jews have it. Tehát ugyanazok a könyvek, csak mi másként hívjuk, és itt van még Ruth könyve, ami még beilleszkedik közéjük. Then the very last books of the Jewish canon, books of Chronicles, we put them after the Kings. És a Krónikák könyvét, ami a zsidók számára a legutolsó könyv, azt mi rögtön a királyok könyve után tesszük. Then we have Judith and Tobias, which Jews don't have at all. És utána jön Judit és Tóbiás könyve. And Book of Esther, but it's longer than what the Jews have. Eszter könyve, ami hosszabb, mint ami a zsidóké. Oh, next to the Chronicles is Ezra and Nehemiah. I've skipped that. Okay, so we call them historical books, but some of them Jews don't have at all. Some of them they have them in writings. Tehát mi történeti könyveknek hívjuk őket. Van, ami a zsidóknál írásban is megvan, van, ami csak szóban. And then we have wisdom literature. És utána van a bölcseleti irodalom. Job, Psalms, Proverbs, Kohelet, a zsoltárok, példabeszédek, Song of Songs, énekek éneke. And 2 books that the Jews don't have, Ben Sira and Book of Wisdom. 2 könyv, ami a zsidóknál nincsen meg. Ben Sira. Király, igen, és a Siracides. And Book of Wisdom. És a bölcsesség könyve. And only then we have prophets at the end. És csak utána vannak a proféták a végén. Those 4 books that Isaiah, Jeremiah, Ezekiel and 12 minor prophets. 4 könyv, tehát Izaiás, Jeremiás, Ezékiel
and 12 minor és a prophets. 12 kis próféta. But then we have there also Daniel, which for Jews is writing, because it's the very És utána jön Dániel könyve, it's very late book. az egy nagyon késői könyv. Then Baruch, which Jews don't have Utána at Báruk all. könyve, ami, And then at the very end we have a book of Maccabees. és utána a Makabeusok könyve. And now you can click 7 more times. So now you see that when we call it even twice more, so you see that what is the same in Catholic Bible, Old Testament, and in Jewish Old Testament, it looks as if the same, but it's not the same, because for the Jews, Torah, those 5 books, that's something that they keep, it's handwritten in the ark, in the synagogue, it's the holiest thing that they have. Tehát azt lehet látni, hogy nagyon sok hasonlóság van, ami a zsidóságnál is, meg a keresztény Ószövetségben is megvan, de például a Tóra, ami a zsidóság számára a legesleg szentebb dolog, és a Tóra szekrényben tartják. It has the highest authority, higher than other books. Annak van a legnagyobb hatalma, a hierarchiában az a legmagasabb rangú. For the Jews, they keep reading it through. After 1 year, they read all the Torah. Tehát egy év alatt az összes Tóra összes könyvét elolvassák. But for us Christians, we don't keep the major commandments of the Torah: circumcision, holiness of time, biblical calendar, ritual purity, sacrificial system. We have abandoned all of that. De mi keresztények a Tóra parancsait nem tartjuk meg. Tehát a körülmetélést, a rituális tisztaságot, a naptárat, a biblikus ünnepeket, az áldozatokat. So it is the same and it is not the same. We read it, ugyanaz és nem ugyanaz. We read it translated from Latin, Jews read it in Hebrew. Tehát mi latinból fordítottuk, a zsidók pedig héberül olvassák. We read it always together with the New Testament. The Bible is one Bible, old and new, together. Mi mindig együtt olvassuk az új szövetséggel, mert számunkra a Biblia az egy. And it is to be read and interpreted with the tradition with capital T. Christian tradition. És mindig katolikus szemmel kell a hagyományt olvasnunk. But the Jews, they have, besides this, they call it written Torah, they have oral Torah, all the rabbinic literature, and they keep it together as we keep the Old and New Testament. They keep the written and oral Torah as one Torah. És ahogy mi az Ó és Új Szövetséget egységként kezeljük, úgy a zsidók is az írott Tórát és a szóbeli Tórát tekintik egybe tartozónak. So, to sum it up, the colors are not great, but I hope it shows you very clearly what is the difference. Úgyhogy befejezésként, tehát a színeket most nem figyelve, azért lehet látni, hogy mi a hasonlóság és a különbség. But why is this difference? Why we Christians did not take the Jewish Bible and keep it? De miért van ez a különbség? Miért mondjuk mi azt, hogy mi nem a zsidó Bibliát használjuk? Because of the New Testament. Look how the New Testament also has 4 parts, and they correspond to the 4 parts of the Old Testament. Azért, mert mi az Új Szövetség fényében nézzük az Ószövetséget is, tehát ahogy az Új Szövetség 4 részből áll, úgy az Ószövetséget is 4 részre. At the beginning are Gospels, and they correspond to the Pentateuch, to the law of 5 books of Moses. Tehát az evangéliumok megfelelnek Mózes 5 könyvének. Then the only historical books of the New Testament, Acts of the Apostles, corresponds with the historical books in the Old Testament. És az Új Szövetség egyetlen történeti könyve, az apostolok cselekedetei, az megfelel az Ószövetség történeti könyveinek. Then the letters of Paul and Catholic letters in the New Testament correspond to the wisdom literature of the Old Testament. És az apostoli levelek
A bölcseleti könyveknek felel meg. Tehát Szent Pál apostol és a többi apostoli levelek, azok a bölcseleti könyveknek felelnek meg. And the last book of the New Testament is the only prophetic books that we have that corresponds to the prophets at the end of the New Testament. És a Új Szövetség egyetlen profétai könyve, a Jelenések könyve, az megfelel az Ószövetség profétai könyvének. So, think about the scrolls, a piece of leather, pergament. Gondoljatok ezekre a tekercsekre, ami egy kis bőrdarab. You could have on a shelf 1, 2, 3, 4, how many scrolls you wish, in what order, who cares? És ezeket mind ott tarthatjátok a könyvespolcon otthon, de hogy ez milyen sorrendben van, kit érdekel. But when you have to make a book and sew it together, you have to decide which one is the first and which one is the last, and what's the order of them. De amikor egy könyvbe szerkesztjük ezeket össze, akkor már nem mindegy, akkor már végig kell gondolni, hogy melyiket hova helyezzük be abba az egy kötetbe. So this is what each community defined for itself, for herself. Úgyhogy ez az, amit minden közösség a saját maga számára meghatározott és eldöntött. Probably by the end of the 3rd century. Valószínűleg az első század végén. So we inherited writings and we Christians organized them and added New Testament books and made sense out of their order, which underlines the unity of the Bible. És mi keresztények megörököltünk egy csomó könyvet, és utána ebből kialakítottuk a magunk értelme szerinti rendjét ezeknek a könyveknek az Új Szövetség alapján, ami aláhúzza az Ószövetségnek a rendjét. Long answer, but thank you for the question. Hosszú válasz volt, de köszönöm a kérdést. There's few points that I would like to address and add something that I didn't say in the morning session. Tehát a közvetlen feltett kérdéseken túl 2 olyan pont van, amire vissza szeretnék térni, vagy megemlítenék. First, if we want to understand how in the whole Bible the commandments, how they are understood, we need to understand also the meaning of the Torah for the people of Israel. Tehát ha szeretnénk megérteni azt, hogy a 10 parancsolatot hogyan értsük, akkor ahhoz elsősorban azt kell megérteni, hogy mit jelent a Tóra a zsidóság számára. What is the center of Christian religion? What would you say is the center, heart? Without the Christianity would not be Christianity. What is it? Mi a kereszténység? Mit gondoltok, mi a kereszténységnek a szíve, a központja? Az, ami nélkül a kereszténység nem lenne kereszténység. The resurrection of Christ. Christ. The risen Christ. Risen, yes. But God who became man, this you won't find in other religions as such. And the way we Christians believe that God became man, one of us, it's fundamental, it's central to our religion. Isten emberré vált, ezt semmilyen más vallásban nem találjuk meg. Tehát ezt a megtestesülést, Krisztust, ez a mi keresztényi. And what is central to Jewish religion? És vajon mi a zsidó vallásnak a központja? The alliance, the covenant. The covenant. Well, they would answer that the heart, the center is the Torah, the word of God. A zsidó vallás központja Isten szava, a Tóra. We Christians call it the covenant. Mi keresztények azt hívjuk ezt a szövetségnek. Old and New Covenant. Testament. Igen, tehát a szövetségnek, testamentumnak. Because the covenant is one of the most precious things that we have in the Bible. The notion that God, who doesn't need anybody, will make a covenant with us human beings. That's
most fantastic thing we can imagine. Ez a legértékesebb dolog a Bibliában, ami úgy egyébként elképzelhetetlen lenne, hogy Isten, akinek senkire, semmire nincs szüksége, mégis szövetséget köt velünk, emberekkel. And the Bible tells us quite at the beginning, almost in the 9th chapter of Genesis, that the original plan is to offer the covenant to all human beings and to all animals. This is the covenant, the first covenant in the Bible with Noah and all the living creatures. És a Biblia elején, a Teremtéskönyvének 9. fejezetében olvassuk, hogy a szövetséget azt eredetileg minden teremtménynek, minden embernek felajánlotta Isten. Ugye ez Noé története, ahol nem csak emberekre, hanem minden emberre és minden állatra is érvényes volt ez a szövetségi ajánlat. But the first covenant that God made with certain nation is the covenant at the Mount Sinai. De az első szövetség, amit egy konkrét nemzettel, néppel kötött Isten, az a Sínai hegy, Sínai szövetség. Covenant offered to Israel in that sense like a husband and wife when they have a covenant, I will be your husband and I will be your wife. God says, I will be your God and you will be my people. It's the most intimate, loving relationship. Tehát ezt az első szövetség, ami Izrael népével akart megkötni, vagy ajánlott föl Isten, ami egy olyan szövetség, mint a férj és feleség között, hogy én leszek a te férjed, én leszek a te feleséged, ugyanígy Isten, én leszek a ti istenetek, és ti az én népem lesztek. Tehát ez a létező legszorosabb, legbensőségesebb szövetség. So for the Jewish people, 10 commandments, covenant, all the commandments that are in the whole Bible, this is for them the light burden, the sweet yoke. This is the gift of love. They don't see the separation between law and love. For them, this is what God gives them out of love, and they keep it, every single commandment, out of love and fidelity to Him. It would make no sense. Tehát Isten, aki kihozta őket Egyiptom földjéről, és szabaddá tette őket, az elképzelhetetlen, hogy a parancsokat azért adja, hogy a szabadságot elvegye utána tőlük. The original meaning of the word Torah means instruction. Instruction of how to live happy life. Tehát a Tórának az eredeti jelentése az tanítást jelent, olyan arra való tanítást, hogy hogyan élhettek egy boldog életet. And we Christians often don't understand that every single word of the Torah is kept with a special attention and love as the gift of God, not as a burden or formal, some kind of a madness about the prescriptions and regulations. És amit mi keresztények gyakran félreértünk az, hogy a Tóra minden egyes szava a zsidóság számára ajándék. Tehát nem teher, meg szabályzat, ami az életet nehezíti, hanem Isten ajándéka, hogy az életet boldogá tegye. And one thing that changed enormously over the past decades is our Christian understanding of who were the Pharisees. Pharisees. We call them hypocrites. Yeah. And it's a big shame because we should separate the meaning Pharisee from the meaning hypocrite. Hypocrite is hypocrite. Pharisee is not always. És az utóbbi évtizedeknek az egyik legfontosabb felfedezése számunkra, keresztények számára az a farizeusoknak az újraértékelése. Tehát a rossz képmutató sztereotíp kép, mert a farizeus az farizeus, a képmutató az képmutató. A few years, 2 or 3 years ago, there was a huge international conference in Rome all week, only about Pharisees. Néhány éve egy
hosszú egyhetes konferencia volt Rómában, nagy létszámú konferencia, csak a farizeusokról. There were all kinds of specialists, Jews, non-Jews, believers, non-believers, all kinds of scholars contributing to this topic. Tehát mindenféle tudósok, kutatók, hozzáértő szakemberek tartottak előadásokat, zsidók, nem zsidók, keresztények, hívők, nem hívők, akik mind a farizeusoknak valamilyen módon szakértői. And it became obvious that we Christians distorted the meaning of the group, and we were looking at Pharisees in a very black and white, unjustified manner, distorting and understanding this group as embodiment of the Judaism, which is dead religion. És az vált nyilvánvalóvá, hogy mi keresztények a farizeusoknak egy olyan romboló képet alkottunk, ami a farizeusságot annak igazolására használta föl, hogy a zsidóság egy romlott vallás. When you open the Catechism of Catholic Church, ha kinyitjátok a katolikus egyház katekizmusát, already there you can find that Pharisees were the closest group of multiple Jewish schools of thought, closest to Jesus in what they were teaching. Ha kinyitjátok a katekizmust, akkor ott már le van írva, hogy a farizeusok voltak az a csoport, akik a legközelebb álltak Jézus tanításához. They were using the same key terms. Ugyanazokat a kulcsszavakat használták. The way they approached many things was really, if we were to see Jesus and all the other groups in Jewish religion at that time, Pharisees were the closest. Tehát, hogyha annak az időnek a különböző zsidó csoportjait nézzük és Jézus nézzük, akkor a farizeusok voltak leginkább közel Jézushoz. So why does he criticize them so often? Tehát miért kritizálja őket annyira gyakran? Sometimes I say that to my students, since most of my life I'm among religious and priests. So Néha ezt elmondom a tanítványaimnak, mert az életem nagy részét azt szerzetesek és papok között töltöm. I'm no longer doing it, but I used to criticize them a lot. Tehát most már nem csinálom, de nagyon sokáig én nagyon erősen kritizáltam őket. Not because they are the worst Christians, I know. Nem azért, mert hogy ők a legrosszabb keresztények lennének, ezt tudom. But because I know them the best, and because they are somehow very important to me, I want. Hanem azért, mert őket ismerem a legjobban, és nagyon fontosak a számomra. És nagyon akarom, hogy ők jobbak legyenek. Now, with the Gospels, it's more complicated because Gospels were not written at the time of Jesus. Az evangéliumoknál egy kicsit bonyolultabb a helyzet, mert az evangéliumokat nem Jézus korában írták. When was written the earliest Gospel? Mikor írták a legvégebbi evangéliumot? Around 50 were the earliest writings, which are Paul's letters. 50 körül a legelső írások születtek, amik Szent Pál levelei voltak. But the Gospel of Mark, the oldest, a legrégebbi Márk evangéliuma. Not before the year 70. Tehát 70 után írták. 2 generations. Ez 2 generáció. 40 years. And Matthew and Luke even later. És Máté és Lukács még később. Now imagine that we are now writing something about the Second World War. Tehát azt képzeljük el, hogy mi írunk valamit a második világháborúról. It's impossible that we would not include our reflection of our parents and great-parents about the events. Tehát lehetetlen, hogy mi ne írnánk bele a mi reflexióinkat, gondolatainkat, meg a szüleinkét, meg a nagyszüleinkét is. Now, in the year 70, the temple in Jerusalem was destroyed by Romans, and the Jews were forbidden under the capital punishment to return to Jerusalem. Tehát 70-ben a rómaiak már lerombolták a jeruzsálemi templomot, és a legfőbb büntetés terhe mellett tilos volt a zsidóknak visszatérni Jeruzsálembe. It was a huge
shift, a change to, huge, something very difficult for that religion, and they had to put up with it, but many things have changed radically. Tehát nagyon sok minden radikálisan megváltozott akkor, és nagyon nehéz időszak volt az zsidók számára. One of these changes was that priests who were in the temple in Jerusalem, they had no way to go, nothing to do. Az egyik ilyen radikális változás volt, hogy a papok, akik a templomban éltek Jeruzsálemben, nem tudtak hova menni, nem volt mit csinálniuk. But the religion didn't die. So who were the people who kept it alive? De a vallás maga nem halt ki, úgyhogy kik voltak azok, akik életben tartották? Not the Sadducees, not the priests, because the temple didn't exist anymore. They had no role in the synagogue. Nem a papok és nem a szadduceusok, mert a templom már nem állt, és nekik meg a zsinagógákban nem volt semmi szerepük. Instead of the temple, where the God's presence was resting in a special way, now the new center became Torah. The Talmud says that where two or more people are busy with dealing with the Torah, there God's presence will rest. És a templom helyett, ami Isten jelenlétének egy sajátos helye volt, Isten ezt követően a Tórában volt jelen, mert azt mondja, hogy ahol ketten összejönnek és olvassák a Tórát, ott Isten jelen van. So who were the people who knew the Torah the best? És kik voltak azok, akik legjobban ismerték a Tórát? Those that were writing it, because they had the closest contact with it. Azok, akik írták ezeket, mert nekik volt a legszorosabb kapcsolatuk vele. The scribes, az írástudók, who were also interpreting it, akik szintén magyarázták is. But gradually also the Pharisees, gradually. De fokozatosan egyre inkább a farizeusok is. Pharisees at the time of Jesus were not playing a very important role in the society, not yet. Jézus idejében a farizeusok nem játszottak nagyon-nagyon fontos szerepet a társadalomban. You don't even see them in the Gospels. We never hear that in the synagogue somebody who is teaching there is a Pharisee. Never. Tehát nem is olvashatjuk az evangéliumban azt, hogy a zsinagógában egy farizeus tanított volna, ez soha nem volt. But from the time of Jesus to the time when the Gospels were written, we have to add 40, 50, 60 years, and during that time the Pharisees went up their status in the society because they were those who somehow kept the communities alive. De Jézus korától az evangéliumok megírásának a koráig szépen fokozatosan a farizeusok egyre magasabban lépkedtek a társadalomban, hiszen ők voltak valamilyen módon a vallás életben tartói. But what has changed is one important thing, that in the Roman Empire, Jewish religion was the only tolerated religion. It means that the Jews could not be forced to worship idols. De tudni kell, hogy a római birodalomban akkor a zsidó vallás volt az egyetlen megengedett vallás, tehát a zsidók voltak az egyetlenek, akiket nem lehetett arra kényszeríteni, hogy bálványokat vagy más isteneket imádjanak. Now, certain communities did not accept Jesus, only few members, and they, in some communities, not everywhere, they were expelled from the community. So suddenly they were not covered by the Roman law that they are, tolerated religion. They found themselves outside and they were subject to persecution. Tehát néhány közösségben voltak olyanok, akik elfogadták Jézust, és akkor őket a közösség kivetette magából, és innentől kezdve őket nem védte az a római jog, hogy őket nem lehet üldözni a vallásuk miatt. Now the people, the Christians, who were witnessing this new situation, for them, the Pharisees, who were playing an important role in the synagogue, had a very different meaning from the time of Jesus, when the Sadducees and priests were more important and the Pharisees were kind of a group on the edge. Azoknak a keresztények számára, akik az evangéliumok megírásának a korában éltek, a farizeusok teljesen más jelentőséggel bírtak, mint akkor, amikor Jézus élt,
és amikor a szadduceusok és a írástudók játszották a főbb szerepet. This is not to say that Pharisees were all very nice people and that somehow we Christians distorted everything about them. No. Ez nem azt jelenti, hogy az összes farizeus nagyon kedves és rendes ember volt, és csak mi keresztények romboljuk az ő imidzsüket. But think of the most famous Pharisee in the world. De hát csak gondoljatok a világon a leghíresebb farizeusra, Szent Pálra. Paul. Yes, Paul. And Nicodemus. És Nikodémusra. These are not somehow malicious, formal hypocrites. Ők nem ilyen rossz indulatú, formális képmutatók voltak. They wouldn't be able, if the Pharisees were really only the hypocrites who do not recognize elephant from mosquito, they would not be able to keep the religion alive and blossoming. Tehát, hogyha az összes farizeus ilyen bolhából elefántot csinált fazon lett volna, akkor ők nem tudták volna életben tartani a zsidó vallást. We don't know enough about them, but we know enough about our Christian attitude, which is really too black and white, that we don't do justice to. Tehát mi nem tudunk eleget róluk, nem ismerjük őket eléggé, viszont eléggé ismerjük a mi keresztény hozzáállásunkat, ami egy igazságosabb kép kialakulását akadályozza. So, having said that, let's go back to Shabbat and keeping the Shabbat. Úgyhogy akkor most térjünk vissza ennek fényében a Sabbathoz és a Sabbat megtartásához. There are many regulations about Shabbat in the Bible. A Bibliában nagyon sok szabály van a Sabbatot illetően. And quite often we read that who will not keep, who will work on Shabbat, who will not keep it holy, have to die. Nagyon gyakran olvasható az, hogy aki nem tartja meg a szombatot, annak meg kell halnia. Well, it's very strict. Ez elég kemény. But we don't hear very much about what should they do on Shabbat. De nem hallunk túl sokat arról, hogy de akkor mit kell csinálniuk szombaton. We only know that they shouldn't make food. Tehát azt tudjuk, mi csak azt tudjuk, hogy nem főzhetnek. Because manna was not falling on the seventh day. Mert a hetedik napon a manna nem hullott az égből. Then it says that no fire. Aztán nem szabad tüzet gyújtani. It means no smoking, no watching television, no riding the car, driving a car. Nem vezetünk autót, mert ugye ott is tűz van. But what should they do? De hát akkor mit kell csinálniuk? Now, we have to look at the text. Everywhere it says that the work is forbidden. It uses the same word for work in Hebrew, because Hebrew has two different words for work. És mindenhol, ahol azt olvassuk, hogy tiltott a munka szombaton, ott ugyanazt a héber szót olvassuk, pedig a hébernek két szava van a munkára. Where I'm going with it, that I'm just trying to help you understand why for the Jews it is so important to keep the Shabbat holy and keep the regulations, also not to work, not to do some kind of a. Tehát, hogy megértsük, hogy miért olyan fontos a Sabbat megtartása és annak a szabálynak a betartása, hogy ne csináljunk valamit. Okay, now I remembered what I wanted to say. Imagine Sinai and Israelites, they are there in the desert, receiving the commandments. Tehát képzeljétek el Izraelt ott a pusztában, és a Sínai hegy, ahogy megkapják a parancsolatokat. God commands them to build the sanctuary in the desert. Isten megparancsolja nekik, hogy építsenek szentét a pusztában. That's the most noble and holy work they could do, right? In the desert. A sivatagban hát ez a legszentebb és legnemesebb munka, amit végezhetnek. But this work
does not override Shabbat. Shabbat is more important than building the sanctuary. De a szentély felépítése nem írja felül a sabbatot. A sabbat az erősebb parancsolat, mint a szentély építése. That's what says the book of Exodus. Ezt mondja a Kőolvasói. So, from this they derived, the rabbis derived, a regulation that whatever work is needed to build the sanctuary, that's the work forbidden on Shabbat. És ebből arra következtettek a rabbik, hogy mindazok a munkák, amik a szentély felépítéséhez szükségesek, azok tiltottak a sabbat alkalmával. It means that all the work that they do 6 days could be understood as building a dwelling place for God. Tehát ebből ez úgy is értelmezhető, hogy mindaz a munka, amit 6 napon át végeznek, az egy Isten lakóhelyéért történő munkavégzés. And on the 7th day they enter the sanctuary and they are there with God. És a 7. napon ők belépnek a szentélybe, és ott vannak Istennel együtt. They don't have to do something all the time, to produce something, to create. They can just be with God. Tehát nem kell mindig csinálni, előállítani, készíteni valamit, hanem egyszerűen ott vannak, Istennel lenni lehet. Which is a beautiful concept. Ami egy nagyon szép koncepció. And it's not just about the beauty, but this is about keeping what is written there. És ez nem csak szépségről szól, hanem hogy megtartani mindazt, ami le van írva. And I understand, one of you said that we have a freedom, that we don't have to keep it. I understand that way of thinking. És én megértem, hogy valamelyikőtök mondott, hogy de mi szabadok vagyunk, és a szabadságunk abban is áll, hogy ezt ne tartsuk meg. Ezt én értem. I just want you to, I would like to invite you to see the meaning and value also in the Jewish way of approaching it. Én csak annyit szeretnék, hogy értsétek meg a jelentőségét és az értékét a zsidó megközelítésnek. We don't have to keep it that way, but we should recognize that there is a value to it and understand why do they see it. Hát nekünk nem kell úgy megtartani, de ismerjük fel azt az értéket, amit a zsidók számára jelent. Okay, so that was about Shabbat. Jó, ennyi a sabbatról. Just a small note. Egy rövid megjegyzés. I was brought up that way, that everything that could be done at home could be done in a one particular way, which is the best. Engem úgy neveltek, hogy minden dolog, amit otthon meg lehet csinálni, annak van egyetlen egy meghatározott módja, ahogy a legjobban lehet megcsinálni. So either I know the top best way of doing things, or I still have something to learn. Úgyhogy vagy tudom már, hogy mi a legjobb, hogy lehet valamit a legjobban tökéletesen megcsinálni, vagy tanulnom kell még. Now, when I came to Jerusalem, this fell apart completely, because I could see people doing almost everything in 10 different ways. És ez, amikor megérkeztem Jeruzsálembe, akkor romjaiba dőlt, mert azt láttam, hogy az emberek mindent legalább 10 különféle módon végeznek el. And that taught me an important lesson, that I don't have to compare myself and think that if somebody is doing the same thing differently, they are doing it better or I'm doing it better. És ez azt tanította meg velem, hogy rájöjjek arra, hogy attól, hogy valaki valamit másként csinál meg, ez nem azt jelenti, hogy ő csinálja jobban, vagy én csinálom jobban, hogy össze kelljen hasonlítani a dolgokat. I can be free to let other people do what they are doing the way they are doing it. I have to know why I'm doing it the way I'm doing it. Tehát meg kell adnom a szabadságot másoknak, hogy ők úgy csinálják a dolgokat, ahogy ők csinálják. Nekem azt kell tudnom, hogy miért hogy ahogy én csinálom, az miért a legjobb módja a dolgok végzésének az én számomra. So, yeah, this goes back to the previous point as well, but okay, I'll leave it as that. And the final...
Okay, to Abraham. Ábrahámról. We think of Abraham perhaps as a man of faith, first of all. Lehet, hogy úgy gondolunk elsősorban Ábrahámra, mint a hit embere. But in ancient time, if you were to ask the Jews, who is Abraham for them? A régi időkben biztos megkérdeztétek volna a zsidókat, hogy az ő számukra kicsoda Ábrahám. They would probably say that he is a man who is tested. He passes through several tests. Akkor valószínűleg azt mondták volna, hogy ő az az ember, aki megpróbáltak, akinek át kellett mennie próbákon. And we read it in the Bible, and God tested Abraham. Ezt olvassák a Bibliában, hogy Isten megpróbálta Ábrahámot. And tradition says that there were 10 tests. És azt mondja a hagyomány, hogy 10 ilyen próba volt. The first one was the one we were reading about today, that he has to leave the country. And az első, amiről ma olvastunk, ez a el kell hagynod földet. And the last test is the most difficult one, and that's in Genesis 22, sacrifice of Isaac. És az utolsó, az a legnehezebb próbatétel, a Teremtésünkben 22-ben olvashatjuk, áldozd föl fiadat, Izsákot. These are the only 2 places in the Bible where we read lech lecha, go for yourself. És ez a 2 hely összesen a Szentírásban, ahol azt olvassuk, ez a lech lecha, tehát menj a magad kedvéért, vagy magad miatt. So, the rabbis are asking, what's the meaning of why these 2 words are at the beginning of the journey and at the end? És azt kérdezik a rabbik, hogy vajon miért van az, hogy ennek az útnak az elején és a végén szerepel ez a 2 szó. And they give this answer. És a következő az ő válaszuk. At the beginning, Abraham is invited, go and see who are you for God. You will see how God will bless you, how He will test you, how He will be with you. Azt mondják, hogy az elején arról van szó, hogy menj és nézd meg, hogy ki vagy az Isten számára. Hogy fog téged Isten megáldani. And the second lech lecha, the meaning is go and see who is God for you. És a második lech lecha pedig arra mutat rá, hogy menj és nézd meg, hogy kicsoda Isten a te számodra. Because God told him that your offspring will be from Isaac, and now He is asking him to kill the same Isaac. So he has to sacrifice not just Isaac, he has to sacrifice his idea about how what should he do. Hiszen itt, amikor azt mondja, hogy menj és áldozd föl Izsákot, akkor itt nem csak arról van szó, hogy a fiadat áldozd föl, hanem arról is, hogy azt áldozd föl, hogy Isten megígérte, hogy Izsák által leszel nemzetségek atya. Tehát ezt a képet, Isten ígéretét kell föláldozni. And we follow this template, this example of Abraham all the life. It's not easy. We cannot say that the last test will be tomorrow or after tomorrow. We are going through the desert. És tulajdonképpen Ábrahámnak ezen mintája, sablonja alapján mi is az életünket, nem tudjuk, hogy az utolsó próbatétel az milyen lesz, de ez szerint kell mennünk a sivatagon át. And in one of the groups you have noticed that there is a great similarity between Virgin Mary, how he says fiat to what she cannot know what will happen, how similar it is to the case of Abraham. És az egyik csoport említette azt, hogy felfedezte a hasonlóságot Ábrahám és Szűz Mária között, amikor Mária is kimondta az igényét, az ugyanolyan bizonytalan, ismeretlen volt, mint ahogy Ábrahámnak ki kellett mondani az ismeretlenre az igent. And there is a very nice a psalm that is usually interpreted, we Christians interpret it as about Virgin Mary. Listen, daughter, and pay attention. The king desires your beauty. Leave the house of your father. Van egy Zsoltár, amit mi keresztények Szűz Máriára vonatkoztatunk. Ez a figyelj lányom, hallgass, fordíts füledet, a király kívánja szépségedet. Ez a
ez a Zsoltár. So the Jews say that the psalm is about Abraham, that his soul is this daughter who God desires his beauty, her beauty. A zsidók azt mondják, hogy ez a Zsoltár Ábrahámról szól, mert hogy az ő lelke az a szépség, akit a király, akit Isten kíván. So just, and the final thought. És az utolsó gondolat. We have been touching on the relations between Jews and Christians. És érintettük a zsidó keresztények közötti kapcsolatot viszont. And I will never forget how, what was his name? One of the cardinals who passed away already. He was a Jew, French Jew. Okay, it will come back to me. Once they asked him, how can he reconcile in him all the tensions, and what you were also asking about, how is it possible that the same spirit, and there's a plurality of meaning, and the covenant still valid, etc. How he reconciles all of that? Egy francia bíboros nemrég halt meg, most nem teszik a neve nekem se, aki zsidó származású volt, tudottan zsidó volt, és kérdezték őt, hogy hogy oldja föl magában ezt az ellentmondást, hogy a Ószövetség az a mai napig érvényes, meg mindaz a dolog, ami itt a zsidóság körül a keresztény gondolatvilágban van. And his response was very inspiring. És nagyon ösztönző az ő válasza. He said, when I look into the Bible, I see right at the beginning two brothers, and their relationship ends with fratricide. Amikor elkezdem olvasni a Bibliát, rögtön az elején látok két testvért, és az ő kapcsolatukat, ami egy áldozattal teli kapcsolat. Káin és Ábel. Then there is another pair of brothers, and their relationship is very difficult, but they don't kill each other, but they cannot live under the same roof. And it's Isaac and his brother. Who is brother of Isaac? Hagar, his son? Ishmael, yes. So these two brothers, they have very complicated relationship, but they have to separate. És ha megyek tovább a Bibliában, akkor van másik két testvér is, akinek szintén nagyon bonyolult kapcsolata volt, ugyanúgy nem ölték meg egymást, de el kellett hagyni, Izsák és Izmael, akik nem tudtak egy fedél alatt megélni. Then we have twins, Jacob and Esau. És akkor van ikrek, Jákob és Esau. Ézsau. Also very they go through some kind of reconciliation, but they keep living apart. Tehát az is egyfajta kiengesztelődés, de ők is azért külön utakon folytatták. And then you have Moses and Aaron, who are also brothers, but they there is a moment when Aaron is criticizing, rebelling against Moses, but basically they complement each other. They don't compete. És akkor van megint további két testvér, Mózes és Áron, ahol ugyan van egy olyan pillanat, ahol Áron kritizálja Mózest, de ők azért kiegészítik egymást. So he said, this is the whole range of different possibilities that we could follow. Tehát itt van egy teljes választéka vagy sora a lehetőségeknek, hogy hogyan tudunk együtt élni. And in the history of our relations, really at certain times we followed all of these paths. We were killing each other, accusing, persecuting. És ahogy végignézünk a történelem során, mi ezeken a lépcsőkön mind végigmentünk, megöltük egymást, üldöztük egymást. And it's our decision, our responsibility to choose the model which will contribute to the peace and good in the world. És az a mi felelősségünk, hogy azt a megoldást válasszuk, amelyik a világ békéjéhez, békességéhez járul hozzá. To be honest, Christian theology still has to develop and clarify
a lot of theological issues that are brought up by this dialogue, because we spontaneously we feel that we have a lot in common, but theology has some problems that are unresolved, and I'm not saying that the covenant is something unresolved. We are not saying that there are two covenants that are equally valid, but then it contradicts a little bit what I've said before, that the Jewish covenant is valid. So this has to be somehow worked out a bit more in theology. A teológiának még nagyon komoly feladatai vannak, hiszen ahogy közelünk egymáshoz, azért azt látjuk, hogy vannak olyan kérdések, amiket még teológiai szinten kell megválaszolni és kidolgozni. Egy példa erre a Ószövetségnek az érvényessége és az Új Szövetség, ami belépett, hogy nem mondanak egymásnak ellent, de azért nem olyan sima ügy, hogy ezeket csak úgy meg lehessen érteni, tehát erre kell még egy teológiai magyarázat vagy munka. What gives me great some kind of encouragement is that the Second Vatican Council and the document of the Council, which has the highest, I mean, in the teaching of the Church, not all the documents have the same validity and rank of how they should be kept and understood, but the Council documents have the highest. They cannot change or be omitted or. Ami számomra nagyon bátorító, az a zsinati dokumentumok, az egyházi dokumentumoknak különböző rangjai, súlyuk vannak, és a zsinati dokumentumok azok a legmagasabb polcon helyezkednek el, tehát ezek nem olyan dokumentumok, amiket meg lehetne változtatni, vagy hatályon kívül lehetne helyezni. And the Church is very consistent in this, keeps developing the teaching of Nostra Aetate in further documents, in further communications with the Jews. And it will take a long time, but I'm more than certain that this is the way we should follow. Although it's not easy. És az egyház nagyon kitartó ebben a tekintetben, hogy ezeket a lépéseket megteszi, és a zsidóság felé a minden egyes dokumentumában figyelembe véve az előzőeket. Ez hosszú időt vesz igénybe, de nagyon rendszerezetten megy. So I'm grateful to you that we could walk a short portion of that path nagyon hálás vagyok nektek, hogy együtt tehettük meg ennek a nagyon hosszú útnak egy nagyon picike kis szakaszát. És a Szentlélek segítségét kell kérni. Thank you very much. Is there something that I did not cover? Let me see. Van valami, nem érintettem a kérdésétekről. Somebody was asking about the plurality of meanings of the Bible and how is it that one Holy Spirit. Igen, valaki kérdezte a Biblia pluralitását, tehát hogy van az, hogy ugyanaz egy Szentlélek van, egy Biblia, és mégis különbözőképpen lehet értelmezni. The Word of God does have many meanings for both Christians and the Jews, but Jews have always highlighted, they say that the Torah has 70 faces. It means that the plurality of meaning is something legitimate. It always has been there. Sokfajta értelmezése van a Bibliának. Ez nyilvánvalóan sokfajta értelmezése van a Bibliának. A zsidóság azt mondja, hogy a Tórának 70 arca van, tehát nagyon sokféleképpen szabad értelmezni. We Christians are still a little bit in the shadow of 19th century when we were in a defense and we had to. That's the era when catechism would give you one question, one answer. Even I was brought up like that. Who are you? I'm Christian Catholic. And what do you believe? This and this and this. So nothing creative, nothing. Tehát mi keresztények egy kicsit a 19. századnak az árnyékában élünk, amikor a katekizmusok ilyen kis KT jelleggel egy kérdés, egy válasz jellegűek voltak. Ki vagy te? Katolikus vagyok. Miben hiszel? Egy Istenben hiszek.
holott sokkal pluralistábbnak kéne lennünk. But church has never said that this verse can be interpreted only this way. De az egyház soha nem mondta, hogy ezt a szentírási szakaszt csak és kizárólag így szabad értelmezni. When teaching some dogmatic teachings, there is support of the biblical verses, but it doesn't mean to say that this is the only or the best meaning. Tehát a dogmatikai tudományának mindig van egy ilyen támogató szerepe, hogy a biblikumot hogyan jó olvasni, vagy érteni, de soha nem mondja azt, hogy ez kizárólag csak egyféleképpen szabad. We are still learning to appreciate the plurality, but to be honest, it's much more demanding. It's more difficult because you are never certain which one is the right way. Tehát meg kell tanulnunk értékelni még a pluralizmust, de ezzel együtt ez egy nehezebb út. But nowadays, Christians like you sometimes are more educated than the priests who are giving the homilies. De ma azért előfordul, hogy ti világi keresztények sokkal képzettebbek vagytok, mint az a pap, aki prédikál. We are not the sheep that have to be told the right answers, and we have to use our critical thinking. Hát nem vagyunk egy olyan nyáj, akinek meg kell mondani a korrekt választ. But also Jesus tells the apostles that he cannot tell them everything because they wouldn't be able to bear it. Their Spirit is revealing new things to us all De the Jézus time. maga is azt mondja az apostoloknak, hogy nem tudok mindent elmondani nektek, mert azt nem tudnátok elviselni. And for me, this is one of the signs that the Bible is holy and inspired books, that it brings new meanings to whenever I read it, I find new meanings in it, and I'm just one person. So És számomra annak, hogy a Biblia szent és inspirált dokumentum, az egyik jele az, hogy mindig új dolgokat hoz föl, és mindig új dolgokat lehet felfedezni benne. So I would just encourage you to be open to this plurality, which we see all over. Look into the nature. We don't have just red flowers, just tall trees, there's variety. Úgyhogy arra bátorítalak benneteket, hogy használjátok ezt a pluralizmust, tehát nézzünk ki a természetbe. Tehát nem csak piros virágok vannak, és nem csak magas fák. Trinity is community, but it's united somehow. So we are called to look for the unity, which doesn't mean formal equality or resemblance that each one of us is different. A Szent Háromság is három, de egységben van, és ez az egység, ez nem azt jelenti, hogy egy ilyen formális, egy alakúságot jelent.